Kedves barátaim, ahogy említettem, a Babbászó traktátus 157-es lapja fog jönni, a 156-os lap végén vagyunk, és a lap végén a misnát tegnap már tanultuk, de ma újra neki fogunk futni. A mai tanulásnak lesz könnyű és finom része, és lesz kicsit komplikáltabb része is, de mi semmitől nem riadunk vissza. Nézzük a misnát. Rabbi Elezer Eimer be Shabbos dvarav kajamim, és én jöjjön lichtoiv, aval lejbe chajl. Rabbi Elezer azon a véleményem volt, hogy az egyetlen eset, amikor a végrendelkező eltérhet a hagyományos ajándékozási szabályoktól, tehát nem kell szerződésbe foglalnia, nem kell kinyán csinálnia, hanem elég csak a szóban mondja, amit mond, az Shabbos-kor van. Miért? Mert nem tud írni. Shabbos-kor nem lehet írni. De hétköznap ugyanolyan ajándékozással kell ajándékoznia, mint másoknak. Rabbi Yehoshua Eimer, mert Shabbos amru, kávachem bechel, Rabbi Yehoshua viszont azt mondta, hogy nem. Ha szombaton megengedték, hogy legyen ajándékozás, ami amúgy is gond lenne különben, mert a szombaton nem lehet ajándékozni, és akkor ezek szerint kivételt tettek a végrendelkezővel, akkor ezek szerint, ha a szombaton ezt megtették, akkor pláne, hogy el kell fogadjuk, hogy hétköznap is érvényes az olyan ajándékozás, ami eltér a szokásostól. Kőjtszöbe izachinak adnám, izachinak gadel, divrebi lezer, egy másik vita, amiben vitatkozott Rabbi Elezer Rabbi Yehoshuával, hogy egy kiskorúnak a jogán eljárhat-e egy nagykorú. Tehát lehet-e azt csinálni, hogy egy nagykorú egy kiskorúnak a javára megszerez valamit. Rabbi Elezer azt mondta, hogy nem. Nem, bocsánat. Rabbi Elezer azt mondta, hogy igen, de egy nagykorú számára nem szerezhet meg. Tehát a kisfiam számára elfogadhatok egy ajándékot, de a Kálmán számára nem. Ezt mondta Rabbi Elezer. Rabbi Yehoshua viszont azt mondta, katon amru kává chémileg ade. Rabbi Yehoshua viszont azt mondta, hogy nem. Ha egy kiskorú számára elfogadhatok, akkor pláne, hogy elfogadhatok egy nagykorú számára. Idáig tartott a misna, tehát két témában is vita van Rabbi Elezer és Rabbi Yehoshua között. Az első téma, hogy csak szombaton vagy mindig lehet szóban ajándékozni a végrendelkezőnek. A másik pedig, hogy csak egy kiskorú vagy egy kiskorú és egy nagykorú számára egyaránt meg lehet szerezni valamit, el lehet járni a nevében, el lehet fogadni a nevében egy ajándékot. Stimmel? Most a Talmud azt fogja kérdezni, arról fog beszélni, hogy a Rabbi Elezer és Rabbi Yehoshua közötti vita ebben a két témában az mások szerint, vagy két változata volt annak, hogy ez a vita, ez tulajdonképpen mi. Hogy néz ki ez a vita? És a két változat közül egyértelműen Rabbi Yehuda változata az, amit a mi misnánk követ. Mindjárt ismertetni fogjuk a két változatot, de gyorsan végig fogunk szaladni. Masz niszim mani. Kinek a véleményét követi, ami misnán kérdezi a Talmud? Rabbi Yehuda véleményét, de tán. De tánja a Rabbi Meir, mert Rabbi Elezer, mert Bechel, Dvarka, Jom, és Jachal, Ichtal, Rabbi Shabbos. Ugyanis Rabbi Meir másképp értelmezte a vitát Rabbi Eliezer és Rabbi Yehoshua között. Miért? Mit mondott Rabbi Meir? Rabbi Elezer azt mondta, szerinte, hogy hétköznap lehet szóban ajándékozni a végrendelkezőnek, mert akkor amúgy le is írhatná. Szombaton nem. Akkor ez pont fordítva van, mint nálunk. Mi azt mondtuk, hogy Rabbi Elezer szerint szombaton lehet, és hétköznap nem. Rabbi Yehoshua pedig azt mondta, Bechel amru kává chémim beshele Shabbos. És Rabbi Yehoshua pedig azt mondta, nem, hogyha hétköznap lehet, akkor pláne lehet szombaton is, amikor nem tudna írni. Kijajceboj, zachinle gadne, zachinle katne, div Rabbi Elezer. Rabbi Elezer pedig azt mondta, hogy egy nagykorú számára meg lehet szerezni egy ajándékot a tudta nélkül, egy kiskorú számára nem. Rabbi Yehuda pedig azt mondta, hogy ha egy nagykorú számára meg lehet, akkor pláne, hogy meg lehet szerezni egy kiskorú számára. Tehát ez a változata a vitának szöges ellentétben van azzal, ahogy azt a misnánk följegyzi. Hogy jegyzi föl a misnánk? Úgy, ahogy Rabbi Yehuda mondta. Rabbi Yehuda, hogy Rabbi Elezer, hogy Rabbi Shabbos dvarav kajamim, és én jachal lichtoiv, aval lejbe chajl. Rabbi Elezer azt mondta, hogy szombaton rendelkezhet a végrendelkező szóban, de nem hétköznap. Oké?
mert szombaton nem írhat, és ezért lehet szóban, de hétköznap írhat, ezért nem lehet szóban. Erre azt mondta Rabbi Yeshua, hogy Shabbos Amru Kável Chaim Vechel, ha szombaton lehet, akkor pláne lehet hétköznap. És a kiskorú kapcsán pedig, hogy Jöjtszbe és Zachanak Atma Ezechel a Gadadőre Blezer, azt mondta, hogy egy kiskorú számára el lehet fogadni egy ajándékot, de nem egy nagykorú számára. És Rabbi Yeshua pedig azt mondta, hogy a Mishnákban is szerepel, Rabbi Yeshua, mert Katna Amru Kável Chaim Vechel a Gadadőre, ha lehet a kiskorú számára, akkor pláne lehet a nagykorú számára. Stimmel? Kedves barátom, a következő rész egy új misna. Ez egy olyan misna, ami a számunkra kedves misna, mert bár katasztrófáról szól, de emlékeztet bennünket az egyik kedvenc traktátusunkra, a Jevamot traktátusra, ugyanis ott ezt már behivatkoztuk. De ehhez szükségünk lesz a táblára, és ennek tudom, hogy mindannyian nagyon örültök. Ugye Gábor, hogy örülsz? Persze, amilyenek. Be kell kapcsolni. Most kapcsoltam ki? Igen. Ja, azt hittem, hogy nem volt bekapcsolva. Nem. Á, igazad van. És ezt megemelték? Vagy ez ilyen magas volt? Ezt megemelték, nem? Ja. Igen. Szóval majd szólni kell, hogy ilyenkor azért gondoljanak ránk is. De nem lehet vissza, ez borzasztó nehéz. Kedves rá, hogy miről lesz szó, addig gyorsan olvassuk fel a misnát. Misna azt mondja, van egy ház, amiben benne van kón és ifjabb kón. És a ház összeomlik. Mind a ketten meghaltak. Nem tudjuk, hogy ki halt meg előbb. Mi a jelentőség ennek? Ha a papa halt meg előbb, akkor ő meghalt, őt örökli a fia, és akkor esetleg, ha a fiúnak vannak örökösei, vagy vannak hitelezői, akkor van miből behajtani. Ha előbb halt meg a fiú, és utána halt meg a papa, akkor a fiú nem örökli a papát, tehát a hitelezők mehetnek a sóhivatalba! Oké, tehát van egy házikónk, benne van a fiú, és benne van a papa. Házikó összeomlik. Most a fiúnak van esetleg egy asszony, aki a ketubáját várja, hogyha meghal a férje, akkor ki kell fizetni a ketubát, vagy van egy hitelezője. Most, ha előbb halt meg a papa, és utána halt meg a gyerek, akkor a papa vagyonát örökölte a gyerek, egy perccel később meghalt, de az a vagyon, az már beáll, hogy abból a vagyonból be lehet hajtani a ketubát, vagy be lehet hajtani a hitelezőt. De ha előbb halt meg a gyerek, és utána halt meg a papa, akkor a papának az örökösei azok, akik a vagyont, a többi örökös az, aki a vagyont megkapja, ő nem kap belőle, de mondjuk volt még két fia, akkor ez a fiú nem kap semmit, neki nem voltak gyerekei, ő nem kap semmit. Ők viszont kapnak, akkor most vita van a többi gyerek és a hitelezők között. Világos a kérdés? Nafal a bájsz a lav, vál avi, vagy a lav, vál mér isav. Tehát van, akire rázuhant a ház, illetve az apjára, rá meg az apjára, vagy rá és valamilyen más örökítőjére, tehát aki valamilyen a nagybátyjára, akit ő amúgy örökölne. Vajsza alav, szubasz isó, bálhajv.
és neki van egy hitelezője, vagy van egy felesége, akit egy ketubát ki kell majd fizetni. Ha jönsi ávaimni, ha bemész is, én vagy hákak mész áv, bár éjjjjj, mi ávmész is, vagy hákak mész ben. És mi a vita? Hogy a papa örökösei azt mondják, hogy előbb halt meg a fiú, és utána halt meg a papa, és így a vagyon teljesen az övék. A fiú kötelezettsége, vagy a fiú hitelezői meg azt mondják, hogy nem, előbb halt meg a papa, és utána a fiú, tehát a fiú megörökölte a saját részét a papától, és azért a hitelezők abból kell, hogy kapjanak. Milyenkor a szabály? Bét Sámály, Mimnyakalai, Kubé Szilelai, Mimnyakalai, Bét Sámály azt mondja, hogy ez egy kérdéses, egy szafék, egy kételyes vagyon, és ezért osszuk meg. Osszuk meg az örökösök és a hitelezők között. Mit mond Bészile? Nem. Kinek a birtokában, kinek a státuszkóc, kinél volt? A papánál. Akkor maradjon nála. Magyarul az ő örökösei kapják meg. Ha nem tudjuk bizonyosan, akkor nem felosztjuk, hanem ez örökösöké lesz, mert kinek a státuszkóján belül volt a vagyon, a papa státuszkójában volt, tehát tekintsük úgy, hogy a státuszkó a meghatározó. Világos? Mehetünk tovább? Tnán haszam, a málvesz havde iraj, bestár, gajve, minne haszim isu badim, vágy, de édim gajve, minne haszim ne hajni. Oké, most a következő, a hátralevő részben egy nagyon érdekes kérdéssel fogunk foglalkozni, ami be fogja majd kapcsolni ezt a misnát a témánkba, de először értsük meg a dolgot. Kezdjük ott, hogyha valaki kölcsön ad, Gábor kölcsön ad nekem pénzt. Ha ez egy szóbeli kölcsön, akkor amikor jön behajtani, akkor csak abból a vagyomból hajthat be, ami nálam van. De ha ez egy írásos kölcsön, egy váltó, vagy egy, tehát egy, igen, akkor amikor jön behajtani, akkor nem csak abból a vagyomból hajthatja be, ami nálam van, hanem abból is, amit én időközben eladtam. Ezt mi úgy nevezzük, hogy terhelt ingatlan. Ez nem azt jelenti, hogy a magyarban a terhelt ingatlan azt jelenti, hogy valaki rárakott egy terhet. Itt ez már egy elidegenített ingatlant is jelent. De magyarul miért? Te mondjuk kölcsön adtál nekem, és akkor nekem volt egy lakásom itt a, nem tudom én, a Pacsirta mező utcában. És azt mondtad magadban, jó, hát a legrosszabb esetben abban a lakásban be tudom hajtani. Majd eladtam a lakást a Kálmánnak. Akkor te mehetsz, ha jössz hozzám, és nekem már nincs miből behajtani, mehetsz a Kálmántól, és elveheted a lakást. Mint hogyha terhet raktál volna az ingatlanra. Miért? Nem volt köznyilvántartás, de egy szerződéses viszonyt azt úgy tekintettek, hogy annak híre megy. Tehát a Kálmán, amikor megvette a lakást, ő kellett volna, hogy tudjon arról, hogy én kölcsön kaptam, és akkor ezek szerint ő válta a felelősséget. Akkor te elmész a Kálmánhoz, behajtott tőle a lakást, Kálmán jöhet hozzám vissza, és kérheti a pénzét. Akkor tulajdonképpen jelzálog volt az ingatlan, csak nem volt. Tulajdonképpen jelzálog, így van. A váltónál. Igen, az írásos, az írásosnál. Most, a kérdés az az, hogy Bajismuel, de ikni be kanamáhu. Mi van akkor, hogyha ebbe a váltóba azt mondta nekem a Gábor, figyelj, Slomo, kölcsön adok neked pénzt, de én szeretnék még biztosabbra menni. Írjuk azt bele, hogy én ezt nem csak a jelenlegi vagyonodból hajthatom be, hanem itt majd a jövőben megveszel abból is. Tehát neked most van egy pacsirtamezői lakásod, utcai lakásod, de a Timár utcában is veszel majd később egy lakást, abból is behajthatom. Sőt, nem csak, hogy abból behajthatom, ez természetes, eljössz hozzám behajtani, bármilyen vagyonban van behajthatod. Hanem ha én veszek egy lakást, és utána eladom a Kálmánnak, akkor is beszedheted a Kálmántól, ami egy óriási, ugye a magyar jogban ezzel semmiképp nem így van, mert a jelzálogot a kölcsönnél arra lehet rárakni, ami akkor az enyém, amikor azt a kölcsön jött.
szegény Kálmán, honnan, én vettem valamit később, arra nem kerülne jázálok, és azt mondja, hogy de, mi van akkor, hogyha azt mondja, hogy terheljük meg a te jövőbeni vagyonadat is. Ezt lehet csinálni, vagy nem? Most, először is tisztázzuk. Libad Rebbi mérde, amar adam máknad a vasaraiban, illam, löjti bajlach, de vádai kana. Elekíti bajlach, a Libad Rebbi, adam, én adam máknad a vasaraiban, illam. Szóval kezdjük ott, hogy két vélemény van, pillanatra vonatkoztassunk ettől a teherre. Most azt kérdezzük, hogy lehet-e egy jövőbeni tulajdon terhelni? Ugye ez most a kérdés. A hasonló téma az az volt, lehet-e egy jövőbeni tulajdont eladni? Igen. Én mondhatom-e azt a Kálmánnak, figyelj, most még nincs lakásom, de én úgy számolom, hogy lesz majd, fogok örökölni lakást, és már most eladom neked, itt sortolunk. Te már előre megveszel valamit, valószínűleg jobb áron, el lehet-e adni valamit, ami még nincs itt? De miért azt mondja, hogy el lehet adni? Ha el lehet adni, akkor miért ne lehetne terhelni is? Akkor az nem kérdés. Hát Rabbi, miért szerint itt nincs kérdés? Nincs semmi nézelődni való. Lehet menni tovább. Miért? Mert hogyha lehet eladni egy jövőbeni vagyont, akkor lehet terhelni is. Oké, akkor mi a kérdés? A bölcsek. De a bölcsek azt mondták, egy jövőbeni vagyont eladni nem lehet. De lehet, hogy esetleg terhelni lehet. Miért? Mi a különbség? Az eladás az egy sokkal erősebb dolog, mint egy terhelés. Terhelés csak azt mondja, hogy nincs más, akkor ebből be lehet hajtani. Akkor esetleg mondjuk-e azt, hogy egy jövőbeni vagyont lehet terhelni. Értitek a kérdést? Amaravia iszév tasmá. A hami mémni, zehaja pikek, sem akarja ezt a kárkában, és hogy akarja máskanél a... Azt jön a vészéfén, bebizonyítom neked. Van egy párbeszéd, ahol a következő a téma. A bölcsek és egy másik rabbi között a következő a téma. Én kölcsön kérek a Kálmántól pénzt. Nem, bocsánat. A Kálmán megjelenik nálam, és azt mondja, hogy Slomó, te tartozol nekem 1 millió forinttal, itt a szerződés, itt a váltó. Én azt mondom neked, ne haragudj, te nem tartozol nekem. Én nem tartozom neked. Mi a bizonyítékom, hogy nem tartozom neked? Nézd meg! Én megvettem egy lakást tőled. Mi a szerződésbe írt dátum? Május 15. Május 18-án én megvettem tőled egy lakást. Ha tényleg tartoztam volna neked, te levontad volna az árát. Erre azt mondták a bölcsek, okos volt a Slomó, hogy ezt mondta. Tényleg, ez egy bölcs mondás. Ez egy jó bizonyíték, hogy tényleg nem tartozik semmivel. Most, nézzük meg ezt a helyzetet jobban. Hogyha tényleg lehetne ha tényleg lehetne egy jövőbeni egy jövőbeni vagyon terhelni, akkor miért ne tudná a Kálmán azt válaszolni, várjál csak, te tartoztál nekem, miért nem vontam le, mert én jól akartam járni, mert azt mondtam magam, jó, te ezt majd visszafizeted, én most el is adom neked az ingatlanomat, amit már régen akartam adni, és nekem ez nagyon jó, miért? Mert amikor majd jövök behajtani tőled a vagyont, a kölcsönt, lesz miből? Abban a lakásban, amit én adtam el neked. Értitek? Lett volna, ha... Mert ez egy jövőbeni teher, miért? Mert a kölcsön május 15-én jött létre. Az eladás, a vásárlás május 18-án volt. Hogyha igaz lenne az, hogy lehet egy jövőbeni dolgot terhelni, akkor a Kálmán válaszolhatta volna erre azt, amikor én azt mondom, hogy figyelj, nem tartozom neked, mert nézd, 3 nappal később eladtál nekem egy lakást, hogy persze, eladtam neked, mert akartam, hogy a jövőben legyen miből behajtani. Értitek a... Azt mondja erre a Talmud, ez nem egy jó magyar, nem egy jó bizonyíték, miért? Amelé, Rav, minéka már, te minél a finom, hogy limit alkaszpej? Várjál csak, ez nem kérdés. Ha nekem van egy lakásom, és a Kálmánnak tartozom, akkor mindegy, mikor vettem azt a lakást, és kitől, ha még nálam van, akkor persze, hogy behajthatja belőle a Kálmán. Tehát ez nem azon múlik,
Mert a kérdés nem ez volt, a kérdés az volt, ha én ezt a lakást eladnám valaki másnak, abból be lehet-e hajtani. De ez a párbeszéd, ennek semmi köze, mert ez a lakás most is nálam van. Tehát ez nem egy jó bizonyíték, ebből nem lehet levonni semmi. Kik, ami bajlen, de ikni ve kanau machar, de ikni ve kanau ve hajr is. Máj. A mi kérdésünk mi? Ha Gábor kölcsön adott nekem pénzt, és beleírta azt, hogy a jövőbeni, beleírtuk azt, hogy a jövőben is, ha én veszek valamit, és azt eladom, abból a Gábor behajthatja. Az ugyanúgy terhelti. Abban a pillanatban én megvettem, ups, visszamenőleg ráterhelődik a Gábor kölcsöne, ha eladom, abból ő behajthatja. Vagy ha meghal, nem akarok mondani, meghalok, és megörökli tőlem valaki, akkor abból a Gábor behajthatja. Ez a kérdés. Behajthatja-e, vagy sem? Azt mondja, funa. Amara funa, tasmá. Nafala bájsza labál avén, válmér isse, ve hajszal napkszumá, szisobál hajvja isse, ávém nyilvábén mész. Nisse, ve hákos mész, ávbál, ve hajvja isse, ávém mész isse. Nisza, akadák, de áhni kanu, áhni kanu, ve hír is, leim is tábedne hín, ami, de ávém mész, vele isse, de ikni hú. Én azt mondtam, funa, nézzük meg a mi misnánkat. Mi van a mi misnánkban? Hogy azt mondtuk, hogy ha nem tudjuk, hogy ki halt meg előbb. A fiú vagy a papa? Ha a papa halt meg előbb, ha a fiú halt meg előbb, akkor a vagyon kié, a két másik örökösé. Ha a papa halt meg, ha a fiú halt meg előbb, egy kis korrekciót kell csinálnom. Ennek a fiúnak is vannak van egy örököse, oké? Okay? Még egyszer. Ha a papa halt meg előbb, ha a fiú halt meg előbb, akkor, és utána a papa ki fogja örökölni a papát? Az ő két fia, az unoka nem. Ha a papa halt meg előbb, és utána a fiú, akkor azt mondtuk, hogy a hitelezők és az örökösök között vita van. De várjál, gondoljuk csak végig. Tulajdonképpen ezek a hitelek mikor jöttek létre? Mondjuk azt, hogy mikor keletkeztek ezek a hitelek? Nyilván az egész eset előtt, ugye? Mondjuk írjunk egy dátumot, ezek jöttek, 2010, 6. hó 7. Akkor házasodott a feleségével, vagy akkor kapta a kölcsön. Mikor van ez a haláleset? 2020, március 6. Oké? Okay? Akkor álljon meg a menet. Tehát akkor ez egy, tegyük föl, hogy a papa halt meg előbb. Akkor is be tudnák hajtani. Miért? Mert ha a papa halt meg előbb, akkor mi történt? Abban a pillanatban ő örökölt, ők is örököltek, de abban a pillanatban utána ő is meghalt, akkor kihez került? Unokához. És hogyha mi most azt mondjuk, hogy ezt mégis be lehet hajtani, abból mi derül ki, hogy egy jövőbeni teher, egy jövőbeni ingatlan, egy jövőben szerzett ingatlan is terhelté vált az ő kölcsönük által. Ugye mi volt a kérdés? Azt mondtuk, hogyha a fiú halt meg előbb, akkor ők poruljáltak. Hogyha a papa halt meg előbb, akkor nem jártak porul. Várjál csak, de miért ne? Akkor ezek szerint, ha nem jártak porul, az azt jelenti, hogy hiába egy jövőben szerzett vagyonról van szó, hiszen az egész haláleset, ez 10 évvel azután volt, hogy az ő kötelezettségük beállt, az ő követelésük beállt. Mégis ezek szerint be lehet hajtani a fiú örökösétől. Ez mit jelent? Miért lehet behajtani? Mert lehet egy jövőbeni ingatlant, egy jövőbeni szerzeményt terhelni egy mostani kölcsönnel vagy követeléssel. Értitek? Vagy vegyük át még egyszer? Nem, ez rendben van, csak ugye a pontban. A Mishnah azt mondja, hogy ez akkor van, amikor szerződés van. Van szerződés, köztük. Bele van szerződés. Igen. Van szerződés. Oké. Megyünk tovább. Mi erre a válasz? Amelé urav náhmenzi, ide havrén targa, mi mit szvalé szem, mi fel, hogy vesz ezt a vihem.
Szóval tudod miért? Mondta Rav, tudod miért? Mondta Rav Nachman. Az én barátom, Zeira barátom azt mondta, hogy ez azért van, mert ez egy speciális dolog, hogy a örökös, a árva örökös, ő a megörökölt vagyonból mindenképp a kötelezettségeket ki kell fizetni. Ki kell, hogy fizesse. Nem azért kell, hogy kifizesse, mert ezek beleírták a szerződésbe, hogy a jövőben megszerzett vagyonodból, hanem amúgy is egy örökös mindig ki kell, hogy fizesse a papa kötelezettségeit, akkor is, hogyha azoknak a fedezete későbbi, mint a kötelezettség, értek? Nyilván kicsit, ugye, ha visszaemlékeztek, az örökös mikor kell, hogy kifizesse a papa kötelezettségeit? Akkor, hogyha van hozzá ingatlan. De az ingatlan mindegy, hogy mikor szerezte a papa. Vonunk egy szaldót, meghalt Kovács János, megnézzük, mit hagyott maga után, hagyott tartozikot, hagyott követelt. Akkor a kettőt összevetjük, és mindenképp azt rendezni kell az örökösöknek. És ezt akkor is kell, hogyha nem volt azokban a követelésekben, ami vele szemben fönnmaradt, beleírva, hogy a jövőbeni vagyonodból is. Mert ez egy örökös. De tegyük fel, hogyha az történt volna, hogy meghal a papa, megöröklik, és neki még volt 5 perc, és gyorsan eladta ott a romok között, eladta az ingatlanját, abból ők nem tudnák behajtani. Mert ez egy jövőbeni szerzemény. Értitek? Azt mondtam, hogy jó, oké. Mászív Rávási, Milvált Pehu. Ja, nem, bocsánat. Milvált Pehu, Rávási Múlad Amrit Rávájú, Milvált Pehu, Énnek Gajvő, Lőjmine, Jöjsi, Lőjmine, Rekuchesz. Miért Milvált Pehu? Pillanat. Aha. A másik szerint ez nincs így, mert szerinte az örökösöknek nem kell abból a vagyonból visszafizetni, amit a papa később szerzett, mint ahogy a kötelezettség létrejött. Miért nem? Mert milyen kötelezettséget kell csak kifizessenek az örökösök? Azt, ami egy írásos kötelezettség. De mivel az írásos kötelezettségben nem lett beleírva, hogy a jövőben szerzett vagyonodból is, ezért a jövőben a kötelezettség létrejötte után szerzett vagyon, az egy szóbeli kötelezettség, a szóbeli kötelezettséget pedig nem kell kifizessék. Ezért mit mond ő? Azt mondja, ez az egész misnát, ezt hagyjuk. Miért? Mert ez Rabbi Meir. És Rabbi Meirnél nincs kérdés. Rabbi Meir mindenképp azt mondja, hogy lehet egy jövőbeni szerzeményre is terhet rakni. Oké, akkor ebből nem tudjuk bizonyítani, mert minket nem Rabbi Meir érdekelt, hanem a bölcsek. Amarab Jákömi, Naharb Kaid, Misméd Ravina, Tasma. Oké, most olyan a legérdekesebb rész. Szóval én bemúzanítom neked, mondja Rabbi Jákömi, hogy mi a helyzet a jövőbeni teherrel. Van egy szabály, mert a következő kép szól. Stárei hajvamuk domim szulim, vamuk harim kseim. Tegyük föl, hogy a szerződés hibás. Kétféle hiba lehet egy szerződésben. Az időpontja hibás. Vagy utódátumozott, vagy elődátumozott. Stáré hajva muk domim, pszulim. Az elődátumozott, az mit jelent? Hogy itt kaptuk meg, itt jött létre a kölcsön, itt jött a pénz, de a dátum a szerződésnek, ez a szerződés, az itt volt. Tehát előbbi a szerződés dátuma, mint hogy a pénzt megkapta. Ez passzol. Itt az egész szerződés érvénytelen. Miért? Mi történhet, ha te valójában csak itt kaptál kölcsönt, mi van akkor, hogyha itt bocsánat, rosszul írtam. Itt eladott egy lakást egy vevőnek, aki a kölcsönt kapta. Ugye? Akkor mi fog történni? Te azt fogod mondani, jó, jössz behajtani, és azt mondod, kérem vissza ezt az ingatlant, ami megvettél.
De csalsz. Mi, és mit mond, miért? Mert nekem már akkor szerződésem volt, egy hitelszerződésem volt. Értitek? Én kölcsön adok a Kálmánnak, de nem adtam oda a pénzt, csak aláírtuk a szerződést, ma november 28-a van, Kálmán kapott tőlem pénzt, még nem kapott tőlem pénzt, nem jött létre. Utána Kálmán elad egy lakást, utána december 10-én eladja a lakást, december 15-én odaadom neki a pénzt. Utána elmegyek a, visszajövök a Kálmánhoz, mondom, hol a pénz, nem, nincs pénze. Oké, akkor elmegyek ahhoz, akinek eladta a lakást, szóval ne haragudj, ez a lakás az ennyi. Miért? Mert látod, én már amikor te megvetted, ez már egy terhelt ingatlan volt, mert én már kölcsön adtam a Kálmának. De ez nem igaz, mert nem adtam kölcsön, csak a szerződést. És ezért az elődátumozott, ez ugye az elődátumozott, az X, az nem kóser. Mi van az utódátumozottal? Az utódátumozott azt néz ki, hogy Kálmánnak kölcsön adtam ma pénzt, elfelejtettük aláírni a szerződést, pár nappal később jövünk, aláírjuk a szerződést. Ez az utódátumozott. Ez kóser. Miért? Mert ez a probléma nem merül itt föl. Hiszen ha tegyük föl, hogy itt eladta a lakást. Egyrészt ezt nem is tudom, de én járok pórul, mert nem tudom behajtani attól, akinek eladtam, mert azt mondja, ne haragudj, a szerződésed nem erről szól. Tehát itt ilyen veszély nincs. Ha pedig itt adta el, akkor amúgy is behajthatnám, hiszen, oké? Okay? És ezért az kóser. Most. Vízszálkadáiknak ikni kanum, machadikni kanum, hogy is lőj, mi stábejt? Mucharina, maik, sérin, de ikni hú. Most. Hogyha azt mondanád, hogy egy jövőbeni eladásra nem lehet terhet rakni, hogy is van, ha egy jövőbeni eladásra nem lehet terhet rakni, aha, oké. Okay. Akkor itt van, akkor ez a dolog nem stimmelne. Miért? Tegyük fel, hogy a Kálmán itt megkapta a pénzt, és itt vette egy lakást, itt eladott egy lakást. Most én jövök behajtani a Kálmántól a pénzt, és jövök a... Itt van ugye a vevő. Jövök a Kálmához, Kálmához, hogy nincs pénzem, arra, hogy menj a... Elmegyek a vevőhöz, és azt mondja neki, figyelj, hát te nem kellett, hogy megvedd ezt a lakást, mert ez egy terhelt lakás volt, vesz magadra. Nem kellett, hogy eladd ezt a... Nem kellett volna... Igen, hogy megvedd ezt a lakást, mert ez egy terhelt... Itt van a szerződésem. Igen, ám, de egy dolgot elhallgatok. Mit hallgatok el? Hogy amikor valójában én ezt a pénzt adtam a Kálmánnak, ez a lakás még nem volt képben, hiszen ő még meg se vette. Ha itt mégis behajthatom ebből, akkor ez csak akkor lehetséges, akkor jelenti azt, hogy itt nincsen csalás, ha elfogadom azt, hogy itt ki lehet kötni, hogy a jövőbeni vásárolt ingatlanod is terhelhető. És ezért nincs ebben semmi csalás. Miért? Ugyan a lakás még itt nem volt a Kálmánnál, de a jövőben hozzákerült, akkor azt itt nyugodtan behajthatom a vevőtől. De hogyha ez nem lenne így, ha a jövőben ezt ingatlan nem lehet terhelni, akkor itt nem volt meg az, az ingatlan, a Kálmán megvette, eladta, ennek a szerencsétlenek semmi köze az egészhez, hiába a szerződés hibája miatt félrevezetően azt lehet hinni, hogy igen, de valójában nem, mert ő egy olyan ingatlant vett, ami nem volt benne az obligóban, hiszen az obligó, amikor létrejött, az ingatlan még nem volt ott. Az a tény, hogy ez mégis rendben van, az utódátumozott, az mit mutat nekem? Azt mutatja nekem, hogy egy jövőbeni ingatlanra is lehet terhet rakni. Ez egy gyönyörű bizonyíték. Azt mondta, amúgy nem. Ha manni rabbi méri. Igazad van, de azt is ez a misna is rabbi mér véleménye. Akinél nincs kérdés, aki ne, persze, hogy lehet egy jövőbeni dolgra terhet rakni, mert egy jövő dolgot el is lehet adni. Minket nem ez érdekel, hanem a bölcsök véleménye érdekelt. Megyünk tovább. Rabbi sársem is méri, de rabbi tasma. Hú, ez egy kicsit komplikált lesz. Sevakkar kajsz kétszer. És a makhaszadak a bérim is bíha, bábálkodni, tarfak, sok éve, nekem, hogy kerem, hogy haszom is, hogy bandim, ezt a sevaknak haszom, hogy
Oké. Tegyük föl. Van egy eset, ami a következőképp néz ki. Hogy van, sevach. Hani sev machar szade le haveroi, vizsbicha, ubo bálchai ve tarfa. Oké. Én eladtam egy ingatlant, ezt ível jelöljük. Ez volt az első. Ing elad. Első lépésben. Mi történt? Ez az illető, ez művelte a földet. Egyszer csak megjelent a hitelező. Tehát van az eladó, a vevő, és a hitelező. Jött az eladó hitelezője, eladónál már nem volt pénz. Mit csinált? Elment a vevőhöz. Ugye ez egy terhelt ingatlan volt. Oké, akkor sorry, megy az ingatlan hozzá. Na jó, de ő most megy vissza az eladóhoz, és követel. Mit követel? Mit követel? A vételárat, az ingatlannak az értékét. De ő azt mondja, jó, én kérem szépen vissza az ingatlan vételárát, de nem csak az ingatlan vételárát kérem, hanem az érték növekedését is. Én ezzel dolgoztam, befektettem, trágyát raktam, nem tudom, mit csináltam. Tehát ő két dolgot kér. Kéri az ingatlan értékét, és az érték növekedését. Mind a kettőt ő behajthatja az eladótól. De másképp. Miért? Tegyük föl, hogy az eladónak volt más ingatlanja is, amit eladott egy másik vevőnek. Utánam. Okay? Tehát amikor ez a sztori volt, én megvettem tőle ezt az ingatlant, tudtam, hogy ez egy terhelt ingatlan, úgy volt, hogy tudod, hogy nem olyan nagy a kockázat, mert van itt egy nem terhelt ingatlan is. Majd akkor abból be... Most már az én jövőbeni kötelezettségem mellett ez terhelt. Ha valami gigszer van, akkor igen, nem csak ő ezt az ingatlant eladta. Akkor most mi van? Most mehetek vissza, megyek az eladó, nehogy nincs semmi. Akkor most én megyek a másik vevőhöz. Mi az, amit behajthatok a másik vevőtől? Csak az értéket. Az érték növekedést, az csak az eladótól hajthatom be. Most. Ha igaz lenne az, hogy egy jövőbeni iszálkadájtet ígni kéne machar, dikni kanava hőr is, lőj mi stábed, bálkai va máj gajve sívha. Most, hogyha igaz lenne az, hogy egy jövőbeni kötelezettséget nem lehet terhelni, akkor én az értéknövekedést miért hajthatom be, akár az eladótól is? Az egy jövőbeni dolog. Ugye mire lett egyáltalán, ő mire vállalt kötelezettséget? Az ingatlanra. Hogyha elvenné tőlem a hitelező az ingatlant, ő azt megtéríti nekem. De itt egy jövőbeni... Még egyszer, nem akarom butaságot mondani. Á, ne, butaságot mondtam, elnézést, bocsánat. Kezdjük előre. Oké, még egyszer. Akkor miről van szó? A történetet kezdjük előről. Volt egy eladó. Ő eladta a vevő egynek. Vevő egy. Eladta az ingatlanját. A vevő egy az ingatlanon
dolgozott, tehát most már van az ingatlannak értéke, meg értéknövekedése. Jött a hitelező, az egészet úgy, ahogy van, lenyúlta. Ugye az eladó hitelezője. Erre mit mond a misna? Ő most a vevő egy kér kártérítést az eladótól. Mire kér kártérítést? Az értékre és az értéknövekedésre. Az értéket behajthatja a vevő kettőn, az értéknövekedést az eladó. Ez is stimmel? De ennek, az egésznek mi az alapja? Hogy a hitelező nem csak az értéket vitte el, hanem az értéknövekedést is. De várjunk csak, az értéknövekedés mikor jött létre? A hitel után! A hitelező, amikor kölcsön adott az eladónak, ez az ingatlan már megvolt. Csak még itt volt az eladónál. Utána ő eladta. De az értéknövekedés még nem volt meg. Tehát, ha mégis elviheti az értéknövekedést, az azt jelenti, hogy egy jövőbeni vagyonra ő ráterhelte a korábbi hitelét. Értitek a problémát? Vagy kezdjük előről? Akkor mégiscsak kiderül belőle. Azt mondtam, hogy ez sem bizonyíték. Miért? Azért, mert Hamanire mérhide, Hamanire adom Magdalos, ez is Rabbi Meir véleményét szerinti misna, és nála nincs kérdés, hiszen ő azt mondta, hogy jövőbeni dolgot el is lehet adni, nem csak lehet terhelni. Oké. És a Talmud nem tudta ezt akkor ezt a kérdést tisztázni, hogy a bölcsek szerint, akik szerint egy jövőbeni dolgot nem lehet eladni, lehet-e terhelni? Nem világos, hogy a válasz a kérdésre, de még egy pár megállapítást, illetve ilyen félkérdést föltesz a Talmud. Imtim szüleim, de ikni kanon machad, ikni kanon behőn is lemis tábed, halaim is tábed. Imtim szüleim is tábed, löjve, de lava, de hazar, de kanamáu. Le kámam is tábed, vagy le bászram is tábed. Aztán mondom, ha abból indulunk ki, hogy a válasz az lenne, hogy egy jövőbeni terhet, egy jövőbeni szerzeményt nem lehet megterhelni. Oké, akkor hagy, az, amit most kérdezek, az nem kérdés. De, ha azt mondom, hogy egy jövőbeni terhet, egy jövőbeni, bocsánat, szerzeményt meg lehet terhelni, akkor a következő a kérdésem. Tegyük föl, lava, de hazár, de kanamál. Akkor tegyük föl, hogy mi van akkor, hogyha... Itt hitel egy, hitel kettő, itt vétel, itt eladás. Oké? Okay? Akkor mi a kérdés? Ha azt mondod, hogy egy jövőbeni vagyont meg lehet terhelni, az azt jelenti, hogy amikor megvette itt, akkor mind a két csapat rátette a terhét. Ugye? Tegyük fel, hogyha ez nem lenne. Oké? Okay? Akkor amikor itt vett egy ingatlant, ha az a konklúzió, hogy egy jövőbeni szerzeményt meg lehet terelni, akkor hiába a hitel korábban volt, rákerül a teher az ingatlanra, és azt ő eladja, a hitelező mehet az elad, ahhoz, aki megvette. De tegyük föl, hogy nem egy hitel van, hanem kettő. Egy, kettő, akkor a jövőbeni megszerzett szerzeményre kinek kerül rá elsőként a terhe? Manapság, én kérek kölcsön, és ráterhelem az ingatlanra a kölcsönt. Akkor ott is van egy sorrend, ugye? Dátum szerint, vagy vannak, akik a NAV előbb van, mint egy magán. Oké. Okay. De van egy dátum szerint. De itt most miről van szó? Egy jövőbeni szerzeményről. Ha múltban lenne, ha mindez a múltban lenne, bocsánat, ha ez úgy nézett, hogy itt volt a vétel, és itt volt az eladás, akkor nem kérdés, hogy ő van előbb. Ugye? De abban az esetben, hogyha ha itt van, akkor ki van előbb? Ő van előbb, vagy ő van előbb, mert ő közelebb volt hozzá. Értitek a kérdést? Le káma mi stábed, vagy le barmisztá mi stábed? Amarab náhmen, ha mi lesz a ibajalam, és alkmi tam, azt mondta erre Rav Nachman, igen, igen, ez a kérdés már fölmerült, és Izraelben azt üzenték, Nishen Kana. És azt mondták, az első.
Az első hitelező. Tehát a régebbi, az kerül el. A funa a marjachlaikú. De a funa pedig azt mondja, hogy osztozzanak. A két hitelező osztozzon egyenlő módon. Hintani Rabba Rabu, jachlaik, ugyanezt mondta Rabba Rabu. Amar a vina ma dura, kamadra vási, amelen lisénkon, a dura bászra vási, amelen jachlaikú. Miért hasz a jachlaikú? Azt mondta a vina, nekünk két változata van Rabásinak, az egyik szerint az első, a másik szerint osztozzanak. A halakha az, hogy osztozzanak. Nézvej. Tehát akkor mi a halakha? Ebben az esetben mind a ketten egyenlően kerültek rá. Az egy másik kérdés, azt nem azt, azon gondolkoztam, ha hitelösszeg, mit nézünk, amikor azt mondjuk, hogy egyenlően osztozzanak? Az, hogy mennyi a teher, a terhelt ingatlan értéke, vagy hogy mennyi a teher értéke? Tegyük fel, az egyik 1 millió forintot adott kölcs, a másik 100-at, ez a cucc megér 2 millió forintot, akkor 1-1 millió forintot kapnak, vagy arányában 1 a 100-hoz. Ő kap 990 ezer, és ő kap 10 ezer. Ez csak egy érdekes kérdés, ami így felmerül bennem. Oké, utolsó dolog. Mészfin, sevakka, kajz, 200. Hát is a makar szadnak a vérim, és bíjó, babá, hogy vett harfak, súgaj, vagy gővé, szakere, mindig haszom, és pont, mert sevak, meg haszom, mindig hajrin. Nyilv szakhetsz is sevak, mi baj elé, máj, gajva. Aha, oké. Kérdés a következő. Azt mondja, akkor ha ez tényleg igaz, hogy itt felezünk, ők ketten feleznek, akkor nézzük meg ezt az esetet. Mi történt itt? Ő eladta az ingatlanját, jött a hitelező, és elviszi az értéket és az értéknövekedést, akkor a vevő egy visszamegy az eladóhoz. Most, ha itt tulajdonképpen miről van szó? Az értéknövekedés az egy jövőbeni vagyon, akkor a vevő egy és a hitelező kéne, hogy osztozkodjon ezen. Hiszen ők pontosan olyanok, mint két hitelező, akik egy jövőbeni dolgot tesznek a teher. Azt mondja, a Talmud igazad van. Nem ideg tanni haci se vág. Így van, amikor azt mondtuk, hogy behajthatja ő az értéknövekedést, az csak azt jelenti, hogy a felét az értéknövekedésnek. Kedves barátom, idáig tartott a mai nap. Köszönöm szépen. Holnap este a Shabbos kimenetele után folytatjuk, addig is kívánok mindenkinek egy jó szombatot, good Shabbos, Shabbat Shalom. Pont jókor lett alacsony a töltöttség. Így kell ezt csinálni, good Shabbos.